minden kedves jelenlévőt! A ditrói hagyományőrző csoport második alkalommal szervezi meg farsangi előadását. Farsang vízkeresztül Halmazdószertáig a nagybőj kezdetéig tartó időszak elnevezése, amelyet hagyományosan a vidám, lakomák, bálok, mulatságok, népünnepélyek jellemeznek. A tél elmúltának szimbolikus eltemetésének sok vidámság, állarcos felvonulás és tréfás jeleneteknek lehetünk szemtanúi tegnap és mai napon. Előadásunkat is a tánc, mulatság és játék jellemzi. Szeretettel köszöntjük meghívott vendégeinket, Ditró testvértelepüléséről érkezett Buda Jenő Telki Székely Társulatot. Köszönjük, hogy meghívásunknak eleget tettek és velünk együtt farsangoltak. Első műsorszámunként a Buda Jenő Telki Székely Társulat Napkelettől Napnyugatig című darabját láthatják. Fogadják sok szeretettel! Sok szeretettel köszöntöm Önöket a Buda Jenő Telki Székely Társulat nevében. Szeretném megköszönni Önöknek, illetve Puskás Elemér polgármester úrnak és Ferenczy Enikőnek, a ditrói hagyományőrző csoport vezetőjének, hogy társulatunkat a megyei farsangra meghívta. El kell mondanom Önöknek, hogy a társulat nevébe és a saját magam nevébe is mondom, hogy ezen a pár nap alatt, amíg itt voltunk Ditró községbe, nagyon-nagyon jól éreztük magunkat, nagyon kellemes volt, és tényleg élményekben gazdagan térjünk vissza Buda Jenőre, és elmondjuk, hogy Ditró községben hogy fogadtak bennünket, milyen szívélyesen és milyen barátsággal. A mai darabunk, ahogy az előbb is bekonferálták, a Napkeltétől Napnyugtáig című darabunk, amit tavaly mutattunk be először Budajenőn, és ezzel a darabbal elég sok helyen jártunk. Meg kell említenem, hogyha megengedik, a Családpalotai Amatőr Fesztiválon is följöttünk, ahol nagyon nagy sikert arattunk. Én nagyon jó szórakozást kívánok Önöknek, és engedjék meg, hogy a Ferenczy Enikőt, a ditrói hagyományőrző csoportnak a vezetőjét szólítsam, szeretnék egy kis ajándékot átadni neki. Kedves Enikő, köszönjük szépen a meghívást, és egy kis adósságot szeretnék pótolni. Ez a DVD-nk, ez 2013-ban készült a Gyergyógyítói Jézus Szent Szíve templomnak az avatásán, vagyis a megemlékezésén, és ez a DVD elkészült, de ide Ditróban még nem jutott el. Ennek ezt szeretném átadni neked. Most bemutatott darabunk a Napkeltétől Napnyugtáig, ennek a DVD változatát is, ezt fogad szeretettel, és egy társulati volt, ami rajta van a társulatunk és a társulatunk logója. Én köszönöm szépen a meghívást. Köszönöm szépen a Szeretettel köszöntök mindenkit, és Buda Jenő Telki Székely Társulatot is, és megköszönjük, hogy eljöttek és részt vettek velünk a közös farsangon, ugyanis már harmadik alkalommal farsangolunk közösen, úgyhogy még egyszer köszönöm, és kívánok mindenkinek jó szórakozást! Harmadja
születése napján. Föl sose égje csillogó személy, hú sose takarja vidám szívét. Legyen az élete boldog és vidám, ezt kívánjuk születése napján. Köszönöm mindenkinek. Adjon az Isten egészséget, bort, búzát, békességet. Ékem a kérés nagy szívvel. Adjon úgy, ha nem kérem. Isten. Isten éles. Olyan járom! Ha igencsak elmúlt felettünk az idő. Úgy elrepült ez a 70 esztendő, mintha csak egy lett volna. Úgy, ahogy mondod, Erzsó. Pedig mennyit küzdöttünk alatta? Bizony, sok minden megesett ez alatt. Emlékszem, amikor anyám asszony mesélte volt, hogy várták Ken megérkezését. Hát vártak bizony 5 lány után. Édesapám igencsak vágyott egy gyerekre. Mesélte volt nékem, annyit sétált föl s alá a kicsi konyhába. Úrmester, hány ölesbe? 2. Kihúzom ki. Zsófi. 1, 2. Úrmester, hány ölesbe? 3. Kihúzom ki. 1, 2, 3. Ne sivatörtő lánykáim, mert nem hallom meg, ha megszületik a testvéretek. Édesapám selzislánya lesz. Mit beszélsz te? Pedig gyerek lesz a javából. Mondja édesapám, minek nekünk még egy fiú, mikor mi mind lányok vagyunk? Hát épp azért, hogy nékem is legyen segítségem, ne csak édesanyátoknak. De hát mi is szoktuk volt segíteni édesapáknak. Szoktatok, de egy fiú azért más. Hajja, édesapám, megszületett! Hallom, jól van, na csak már jön neki az a bába. No Gergely, hát megszületett. Meglett, de mire? Szép fiú gyermek született. Na ugye megmondtam, hittem én, hogy fiú lesz. Áron lesz a neve. Üdv az angyalán. Süss fel nap, fényes nap, mert a gyermek megszületett Áronnak. Süss fel nap, fényes nap, mert a gyermek megszületett Áronnak. Azt is mesélte volt édesanyám, hogy sokat vigasztott mellette. Igen, csak sírós gyermek voltam. Igen, nékem is mondtam. Jót es kacagtunk rajt, mikor mesélte volt, de hogyas volt, no? Beli buba bölcsőbe, kicsi kutya könn a csőbe. Beli buba párnába, kicsi kutya asztalmába. Beli buba beli, huncutságba teli. Beli buba beli, huncutsággal teli. Édesanyja elringatja, szépen álmodozni hagyja. Álmodj szépet, álmodj jót, aranyalmát, mogyorút. Beli buba beli, huncutsággal teli. Beli buba beli, huncutsággal teli. Mariska, megjöttem. Igen, megehültek. Hosszú volt ez a nap. Halnék valami. Te csak hazajössz, eszel, rögtön lefekszel. Észre sem veszed, hogy vannak éjszakák, mikor én le sem húnyom a szemem. Mit csinálsz éjszaka? Mi nem alszol te itt? Virasztok a gyermeked mellett. Ez a legény felér a 4 lánnyal, annyit sír. Talán a tiéd meg. Ez a gyermek legalább annyira az enyém, amennyire a tiéd is. Hisz a gyermek közös. Fel a tiéd, csak fel az enyém. Annyit nem mondj, de már megint felsít az a gyermek. Ringasd el, vagy már megint én ringassa meg? Az én részemet egyet se ringas. Az egyszer hagyd meg nékem, de csak a te részedet ringas. Sohasem semmi baj.
még arra napra, mikor a fonóban néztelek meg jól először. Aj, de szép volt. Vetted es magadat, viszálltad a magadat. Ugyan már, miket nem mond Kent? Hát aranyóra akarom, és úgy áll, ahogy akar. Hát nem emlékszel, Józsi komámmal voltam először a fonóba körül. Fekete szárú cseresznyek, vártalak magam az este, váratlanul jöttél hozzám, engem megad Isten talán. Akkor gyere, mikor gondol, szépen sarka ne dobogjon, mert meghallják. Román! Hát látni még, hogy milyen mulatságot mutatnak. Hát menjünk, azt nézzük meg minket. Menjünk be haza. Adjon Isten jó estét! Adjon Isten jó estét! Kerüljenek beljebb! Látom, hogy jó sokan eljöttek a fonóba. Eljöttek! Vannak itt gyönyörű dolgos lányok, nézelődjenek, és mindjárt vége a munkának. Van is van én itt, nem énekelnek nekünk egyet? De hogy nem. Elment az én párom, le az úton egy fűszálon, sejthaj, hogyha elment vissza várom, ölelő karomba zárom. Látod rózsám, látod mérges, hozzám jöttem, ha későnyes, sejthaj, eljöhetek minden este, s nemes lakom olyan messze. Sári becsült egy darázs, hasa alatt lett egy forrás, sejthaj, az a forrás telefonnak, szívem érte nem fájt volna. Sejthaj, az a forrás telefonnak, szívem érte nem fájt volna. Gyertek, lányok, legények, játszódjunk, sírjuk kicsi széken! Játszódjunk bizony! Leszek én a bíró. Sírülj ki szék. Nem sírülök, Meddig? keddig, S mire vársz? csókra, Kitőtte? áron. Áron, jelszak ide. Sírülj ki szék. Hát lányom, sajnálom, neked nem sikerült a csók. Sírülj ki szék. Nem sírülök. Meddig? Keddi. Mire vársz? Csókra. Kitőtte? Erzsóktól. Érzsók, jelszak ide. Sírülj ki szék. Én már vissza. Hát nem engedlek tégedet. Rögtön az első tánc velem lesz. Egyik lábam Ditrai, másik Budajenei. Egyik lábam kijárja, a másik elhibázza. Forgatós! Thank you.
is emlékszel? Emlékszem, hogy nem emlékeznék. Mikor úgy rontott be este hezzánk, hogy azt hittentál, megdúl az egész ház. Erzsók! Erzsók, merre vagy? Nagyon Isten jó estét! Miért ilyen sietősen? Látod én, hogy mi van a kezemben? Hát mi? Egy papíros. De miféle papíros? Olvassad hamar, no! Hát áll! És mi lesz most félünk, ha vésgroznak katonának? Erzsókom! Édes kicsi angyalom! Csak arra kérlek, hogy ne menj férjhez, és várd ki azt a 3 esztendőt. Várni, jaj, de nehéz várni. Száraz körtefának fakadását várni. Száraz körtefának lehajlik az ága. Szép a rúzsám messze nincsen párja. Száraz körtefának lehajlik az ága. Szép a rúzsám messze nincsen párja. Meglásd, Erzsókom, hamar elrepül az a 36 hónap, és újra együtt leszünk, mint régenes. Halljátok, lányok, gyűlőt húznak. Hol húzzák a gyűlőt? Itt a templom téren, gyere velünk! No, ne sírjatok, majd csak eltelik a 3 esztendő. Agadája mulat országába, mulas gazdán, mulas útoljára, holnap visznek idegen országba. Mulas gazdán, mulas útoljára, holnap visznek idegen országba. Bújja lehet annak a kis madárnak, akit össze
Piros sarban
Nem búsulok, nem bízén, nem bízén, még ma este mennyasszony leszek én. Árok mellé esett a lépésem, szomszédasszony lánya a kedvesem, ki kiáll a kis ajtó elébe, fáj a szíve a páros életre. Ki kiáll a kis ajtó elébe, fáj a szíve a páros életre. Soha nincs szebb dolog, mint a lakodalom. Nem ér fel azzal 30 000 sokadalom, mert a sokadalom fáradtság, unalom, de a lakodalom öröm és vigalom. Adjon az Isten szerencsés jó napot, mély tisztelet érdemes gazdulat. Őlegény urum, míg tájat járta, reát talált szíve szép virágának. Megszerezték egymást és elhatározták, hogy összekötik szívüket egy életen át. Kérem a ház gazdáját, adja át nékünk leányát, hogy együttes erővel oltár elé vigyük, hogy ott tegyenek egymásnak örök hűségesküt. Átadom, de még mielőtt elhagynánk házat, hogy még jobb legyen a kedvük, igyanak meg egy pohár pálinkát, és aztán induljon a menet. Csidd meg bolha, férfi, hadd ugráljon egy kicsit. Résztebb süves lerántás, a vőlegény, jaj de csápás! 3 tepsi túros lepény, a vőlegény, deréklegény. Sárga répa petlesejem, a mennyasszony végig sejem. A mennyasszony, holnap asszony, holnap után továbbasszony. Dicsérettel legyen tele az a hajlék, szomorúság, bánat, mi tőlük távolzik. Őlegény urunknak megtalált párját, az ő drága kincsét, kedves mennyasszonyát, először az Isten hajlékába visszük, hol szent áldás után boldog lesz, úgy hisszük. Induljon a menet! A mennyasszony, világ, Koszorúja, gyöngyvirág, az a boldog vőlegény, ki azt mondja az enyém. A mennyasszony gyöngy koszorú, csak az én szívem szomorú. A mennyasszony szíve tája, boldog minden dobbanása, virágos a fa teteje, koszorús a reányfeje. Hullani kell a virágnak, esküdni kell a leánynak. Gyere rózsám, gyere már, mert a szívem téged vár. Téged óhajt, téged vár, téged csókolj, mi nem sár. Kedves vendégek, én jártam a konyhába. Az étkek főnek, mint tudják, szakácsaink sürgölődnek. Hogy mi mindent főznek, fogalmuk nincs róla, kocsonyának készül 79 gólya. Ízlalt merebeket forgatnak nyárson, medvetalpat sütnek éber paparázson. Nyulak farkából főzik a paprikást, vajaspityókához fogadtak egy halászt. Barátfüle is lesz, sülve főve, fokhagymás mártásból olaj vagy 100 féle, sütemények is lesznek, túróval, lekvárral, meg is cukroztak már jó néhány tányérral. És amit látják, amit itt elmondtam, ennivaló lesz egy pár napra. De még mielőtt ennénk, innánk, táncoltassuk meg ezt az ifjú párt, mert mennyasszonyunk úgyis régóta várja, hogy megtáncoltassa magyarosan párja. Szóljon a nóta! 70 éves öreg apám most házasodik, összeveri a bokáját, úgy ugrándozik. Gólya, gólya, sárga lábú gólyamadár, elfogyott a mátos könyves, megmaradt a tár, délután a barna kislány megállja hozzá. Gólya, gólya, sárga lábú gólyamadár, az én apám, ha kerekes fia vagyok én,
esküvőes, szép fiatalasszony voltál. De mára már igencsak megöregedtél. Hát miért? Azt hiszitek, hogy még mindig olyan átlélegény, mint az esküvő? Aztán szépen jöttek egymás leányság, mint kentekték. Hát de igencsak neki volt szomorodva, hogy nem lesz egy gyerek, aki tovább vigye a nevét. De milyen nagy öröm volt, a kicsi Gergely, azután meg a kicsi Márton szépen sorban megérkezett. Milyen hamar fel is cseperedtek. Aztán sokat dolgoztunk a vezet. Baszád, takar, pityókát ültettünk. Sírtunk, de azért mulattunk, ügyes. Emlékszel, hogy örült édesapám, mikor megszületett az első unokám? Olyan mulatságot csaptunk, hogy csak no. Emlékszem, de arra is emlékszem, hogy abban az esztendőben veszítettük el édesapádat is. Szép gazdag élete volt édesapám. Sajnos nem sokára édesanyát is követte. Így van ez öreg, lassan szépen elkapul. Nehogy itt búlnak az a feledesz az. Ameddig megvan az egészség, a jókedv, meg ez a csavarintós észjárás, addig nincsen baj. Hát de azért felettünk is eljárt már az idő. Eljárt. De azért, hogy eljárt, még megvan, ami kell. Ha látod most is, milyen sokan összejöttünk. A gyerekek, a komák, a barátok. Ajjaj, járok! Hát még kéne már menjünk. Jó, itt hagytuk a vendégeket. Ajja, milyen szépen musikál! Menjünk, aztán sírüljünk még egyet, mi ez? Hát sírüljünk egyet most már. Aztán tudod, Erzsó, hogy én mit fogok a te születésed napján kívánni néked? Nem tudom, na mondja meg, kezdően. Hát csak annyit, hogy még legalább 119 évig. 119? Ha miért nem 120? Na, ha miért kívánnék egyet kevesebbet? Hát tudod, Erzsó, én azt az egyet állam nélkül szeretném megnézni. Oh
átadni egy kicsi ajándékot az önkormányzat és a hagyományőrző csoport nevében. Megkérem Szabó Attilát, a csoport vezetőjét, hogy fáradjon elé. Én azt hiszem, hogy a budai elnök már nem egyszer, nagyon sokszor elkápráztattak azzal a munkájukkal, amit ebben fektettek, ezek a szép percekben, amelyet okoztak nekünk. Mi nagyon szépen köszönjük nekik Ditró község nevében, és hát el kell mondanom, hogy nagyon örültem akkor, amikor meghallottam, megtudtam, hogy az idei farsang búcsúztatóra, amelynek Ditró volt most már a 24. alkalommal volt megszervezve, és most Ditró volt a házigazdája. Nagyon örültem, amikor meghallottam azt a hírt, hogy a budai Jenőiek elfogadták a meghívásunkat, és ők is részt vesznek ezen a farsang búcsúztatón. Nagyon szépen köszönjük azt a sok szép percet, amelyet okoztak nekünk, és kívánunk nekik, hogy hosszú-hosszú éveken keresztül még tudják folytatni ennek a létszíves az ajándékot. És mielőtt távoznának, hát a tegnap tanúi lehetünk egy gyönyörű szép rendezvénynek, ahol hát a számításaink szerint körülbelül 1000 ember volt itt jelen Ditróban résztvevő, és azon kívül több száz olyan nézelődő, akik jöttek busszal, vagy éppenséggel Ditróból kijöttek az utcára nézni ezt a felvonulást. Én elsősorban meg szeretném köszönni a szervezők nevében azoknak az önkénteseknek, akik önzetlenül odaálltak, és azt a gyönyörű asztalokat, néhány asztalhoz elértem, meg tudtam köszönni nekik személyesen is, de nem mindenkinek tudtam az asztalához elérni, hogy megköszönjem azt a munkát, amit ott beleraktak abba a szemet gyönyörködtető látványba. Hát innen is meg szeretném köszönni, jövő héten remélhetőleg lesz lehetőségem személyesen is mindenkinek megköszönni, de mindenképp azt gondolom, hogy ez példaértékű volt, és azt is mondták a Szentegyháziak, hogy nagyon magasra tette Ditró a mércét ebbe a szervezésbe, és lássuk, hogy jövőben tudják venni ők a lapot, ez az ők szavuk volt, hogy tudják-e bár ezt a szintet tartani, amit nekünk sikerült az idén elérni. Ugyanakkor van egy ember, akinek mindenképpen meg szeretném köszönni, mert az utolsó 2-3 hét azt mondhatnám, hogy teljes szabadidejét önzetlenül feláldozta arra, hogy ez legyen így, ahogy a tegnap volt. Itt van mellettem Ferenc Enikő. Enikő fogad tőlem nagy szeretettel ezt a kis ajándékot. Tudom, hogy nem kárpótolja azt a munkát és azt az energiát, amit belefektettél ebbe, de azt gondolom, hogy nélküled ez a tegnapi és a mai rendezvény így nem lett volna meg. Nagyon szépen köszönöm. Örülök, hogy vannak ilyen emberek Ditróban, örülök, hogy vannak vannak Ditrónak ilyen emberei, akik ezt képesek megcsinálni. Köszönjük szépen! Köszönöm szépen a polgármester úrnak, és én is meg szeretném köszönni mindazoknak, úgymond, hogy majdnem egész Ditrónak, hogy ebben a rendezvény szervezésben mellettünk álltak. A csoport nevében köszönöm, és kívánok mindenkinek további jó szórakozást! Most már nem az én feladatom, hogy elmondjam, hogy a ditrói hagyományőrző csoport következik. Kívánok mindenkinek további szép estét, jó Isten áldja! Köszönjük szépen a Budai Jenő Telki-Székely Társulatnak ezt a tartalmas előadást. Most pedig a ditrói hagyományőrző csoport apraja és nagyja lép színpadra, fogadják szeretettel, műsorunkat a Kék Szivárvány Néptánc csoport felcsíki csárdással nyitja meg, majd őket követik a legkisebbek, a tipegők, fogadják sok szeretettel.
Ott egy farsan kedvesítő, elfullott az óesztendő az ujjam, ha végadjanak nekem szalognát adjanak. A lyukra hátban van, a kamadában az ágy alatt 9 tojás rötyönt a disznyában. Itt a pad, a kaj, a húr, nyajátszunk a szomorú. Mire tőle unalom, kezdődjön a vigalom. Szabad a táncbolondul, petrezselj meg nálunk. Tegyűj, kokály, zolgyál, koncsol, most kell rázni azt a rongyot. Kassantoljuk a hetet, míg előzzük a telet. Összegyűltünk Farsangból, míg vidám táncot jár. Elmondjuk a fotókákat, tessék most mulatni. Szóra, ki fogja párját, kettőt jobbra, kettőt balra, járjuk fel a csátát. Élet egyik kedves hagyományát, a leányfonót akarjuk a következőkben felemelíteni. A fonót, amely a közös munka sok-sok örömének, a fiatalság egymásra találásának a helyszíne volt. S mi kellett hozzá? Csupán egy nagy szoba, ahol 30-en is eltértek. A fonók jelentették Farsang idején a kikapcsolódást, szórakozást.
A társas munkák összekötötték a mesével, énekkel, közös játékokkal, tánccal. De dolgozni is kellett ám, mert az édesanyák otthon számon kérték a leányoktól, hogy hány orsóval fontak le. A társadalmi, gazdasági átalakulások sodrában ez a népszokás is már a múlté. Már csak az emlékei élnek, de ezek az emlékek is fakkulnak. Ezt próbáljuk felszínre hozni a következő jelenetben, fogadják sok szeretettel. Hozzatok szaporán, ne csak a legényekre járjon az eszetek. Csináljatok falukerülést, gondolatba járjatok a faluba, és azt szerint dolgozzatok. Hány orsóval mondtál le, mit fogsz megmutatni? Én már elindultam a hosszú utcából. Mert a minyecskéknek bekötik a fejét. Bekötik a fejét, és felvágják a nyelvét. Én már a Felszegi csarnoknál jártam, és láttam, hogy Dani egy teli lopott fát húz a kiasára. Elhannassam ügyünkben, az sokáig nem pénzét lesz. Olyan
kívánok! Jó estét, szép lányok! Látom, elég vígan vagytok. Ülnek az a többen, nem pedig az ósú. Bejönnénk a házba, ha megrennétek, jobbság magunkat szívéből írni. Jöjjetek be bátran, jöjjön be minden legény! Nehogy odakint megfázzon a szegény! Hogyne. Hát egyszer, sokat nem kíván. Bíró, itt érkezik. Tessék letérdélni. Apácacsok legyen, tessék letérdélni. Mire 3-at számolok, csapoljátok meg egymást a kentőn keresztül. 1, 2, 3. Viva! Új megcsávás!
Következőkben a Martonka néptánccsoport lép színpadra. Csoport nagy része 2 hónappal ezelőtt még a tipegő tánccsoport tagjai voltak, majd őket ismét a tipegők követik. Fogadják sok szeretettel! következő percekben a Szivárvány Havasán néptáncscsoport katonai énekeket énekelnek, majd őket követik a Kék Szivárvány néptánccsoport felcsíki és marosztéki táncokkal. Majd a legkisebbek, a tipegők lépnek színpadra, fogadják sok szeretettel. Jobb
közeledve egy közös táncol és énekel zárjuk műsorunkat. A hagyományőrző csoport nevében köszönjük megtisztelő figyelmüket!